Üdvözlöm Önöket, én Ráháker Andrea vagyok, ez pedig a Betiltott Hírek Podcast, a május 1-je utáni pihenő napon, így péntek reggel. Nagyon köszönjük mindenkinek, aki támogat minket, és reméljük, hogy jól telik a hosszú hétvége az Önök számára is. Úgy tűnik, hogy nekünk nagy szerencsénk van, hogy nem valamiféle európai nagyvárosban éljük az életünket, mert május 1-je az nem a majálisokról szólt, meg nem a lufiról, a vattacukorról, meg a vúsliról a legtöbb európai polgár számára, akik valamelyik fővárosban élnek, és se Berlinben, se Párizsban, de még Spanyolországban és Görögországban sem volt május 1-én egy ilyen családi nap, vagy családi összejövetelszerű felvonulás, hanem demonstrációk voltak, és azért gondoltam, hogy erről beszélek egy kicsit, mert nagyon úgy tűnik, hogy a régi baloldal, vagy annak az eszméit követő új baloldal, mondhatjuk akár így is, az szinte teljesen leuralja az egész európai társadalmat, és minden eszközt kihasználnak arra, hogy az agendájukat valahogy az emberek arcába tolják, és sajnos van olyan, ahol ez egyáltalán nem békés úton történik, és nem egy ilyen alternatívaként van odatéve elénk, hogy hát végül is ezt is lehet választani, de te döntesz, hanem erőszakkal. Ugye a nagy európai városokban, például Párizsban a szakszervezetek szerveztek tüntetést, ugye május 1-je a munka ünnepe, ez még az 1800-as évek közepéről Amerikából ered ez az egész ünnep, tehát hogyha valaki azt hitte, hogy ezt a kommunisták találták ki, akkor az téved. De a kommunisták is nagy szeretettel alkalmazták, ugye, a munka ünnepét. Mi is emlékszünk rá gyermekkorunkból, hogy azért ott állandóan nagy felvonulások voltak, meg majális, meg minden. És nagyon úgy tűnik, hogy a szakszervezetek hálózata Európában jobban összekoordinálta ezeket a tüntetéseket, mert hogyha megnézzük, hogy hol mi volt, igazából Berlint kivéve kvázi mindenhol szakszervezeti tüntetés volt. És például Párizsban lett egy jó nagy felfordulás, ugye erőszakba torkollott az egész, mert megjelentek a szocialista pártnak, ugye mondhatnánk kommunista pártnak a támogatói, meg egy parlamenti képviselője is, és megkérték a szakszervezeti tüntetésre érkezők, hogy hát inkább menjetek haza, inkább ne csatlakozzatok, és ugye ezek meg nem akartak, szóval lett belőle egy nagy ribillió, ott azért károkozás, meg elég nagy tombolás is volt Párizsban. Németországban viszont eleve egy ilyen teljesen szélső baloldali, és igazából antiszemita felhangja volt ennek az egésznek. Tehát ha megnézzük, akkor itt nem azért tüntettek, hogy a német munkavállalónak nagyobb fizetés legyen, vagy jobb munkakörülményei legyenek, vagy mondjuk, hogy ne 5 napos munkahét legyen, hanem 4 vagy 3, most mondok hülyeségeket, amit egyébként a munkavállalók szoktak így a zászlójukra tűzni a szakszervezetekkel együtt, hanem itt az egész abból indult ki, hogy az izraeli apartheidot bojkottálni kell, Palesztinát támogatni kell, tehát itt senki nem beszélt a munka ünnepén arról, hogy a munkában legyen bármiféle pozitív változás, vagy a munkakörülményekben. És hát azért 6000 rendőrnek a napját ezt egész rendesen meghatározta, mert ugye kivezényeltek egy csomó rendőrt, meg a legtöbb újság az ilyen élő bejelentkezésekkel, meg folyamatosan frissülő, rövid hírekkel tudósított, mert azért nagyon sokan voltak, tehát több mint 10 000 ember vonult ki, és azért, sőt, azt mondják, hogy egyesek nyilván a rendőrség adatai alapján, tehát akár 18 000-en is lehettek a forradalmi május 1-i tüntetésen, és ezek ugye Neukölln, meg Kreuzberg városrészekben haladtak jobban, tehát ott voltak többen, és ugye aki egy kicsit odafigyel, azt tudja, hogy ezek mind muzulmán többséggel rendelkező berlini városrészek, tehát Neukölln az lényegében szinte teljesen muzulmánok lakta városrész, tehát egyértelmű volt, hogy mivel ezek nem dolgoznak, ezért mi ellen lehet tüntetni? Hát Izrael ellen, ugye a muzulmánoknak ez az egyik legfőbb beakadt probléma, és hát ezért lett jóval másabb a berlini tüntetés. Végül fellélegeztek, mert hogy itt nem került sor erőszakra,
de azért itt is megvolt a rombolás, meg itt is megvoltak a gyújtogatási kísérletek, és így tovább, tehát azért volt dolga a rendőröknek, és egy kicsit úgy érezte a rendőrség, hogy nagyobb erővel kell kivonulni, ezért, ahogy már mondtam, körülbelül 6000 rendőr volt kivezényelve, és kb. 6000 rendőr biztosította, hogy Berlinben ne legyen semmi probléma. És hát azt is látjuk, hogy ugye a németeknél ez is egy általános probléma, hogy próbálják betiltani ugye az AfD-t. Most, hogyha a jobb oldal, bal oldal problémáját kezdjük elemezni, amiről ugye már mondtam, hogy ez is egy relatív nézőpont, vagy megközelítési pont, mert most már nem lehet azt mondani, hogy van jobb oldal, meg van bal oldal, hanem azt lehet mondani, hogy vannak nemzetpárti konzervatívok, amelyek kvázi alapvető természetes értékeket képviselnek, tehát azt, hogy az anya az nő, az apa az férfi, és hogy így ezek házasságban alkotnak családot, és ebből születnek a gyerekek, tehát nem mindenféle más kombinációkban létezik a család, meg hogy a nemzet, mint olyan, az egy integráló erő, és annak igenis mindenhol megvan a helye, és nem lehet olyan megoldásokban gondolkozni, ami a nemzetet kiiktatja teljes egészében, és egy ilyen szürke, globál masszává degradálja az emberiséget, mert sokszínűek vagyunk, különbözőek vagyunk, egy nemzeten belül is a különböző régiókban enyhe különbségek vannak, de azért egy nemzetben a nyelv, a területi integritás, a közös sors, úgymond, az összekovácsolja a népet, és ugye ezt nem lehet egy ilyen olvasztó tégelyé tenni. Ugye az Egyesült Államok az egy nagyon érdekes társadalmi kísérlet, ha úgy nézzük, de alapvetően nem tudta 100%-osan integrálni a különböző nemzetekből érkező bevándorlókat, és itt ugye ezt most megpróbálják az Európai Unióban is, amit a nemzeti konzervatív eszme ellensúlyoz lényegében. Tehát az Európai Unió is egy ilyen masszát akar, hogy mindenki egyféle módon gondolkodjon, mindenki egy irányba, és hogy ők majd uralkodnak a fejünk fölött. És ugye ezt a gondolatmenetet, ezt alapvetően a kommunizmusban már fel lehetett ismerni. És ha megnézzük, nyilván a szakszervezetek is általában baloldali beállításúak, tehát az, hogy a munkavállalónak az érdekeit, a munkásoknak a jogait képviseli, meg igazából ezek a nagy globalista eszmék is, hogy egyesüljetek világ proletárjai, ha itt tetszik, ezek is inkább a régi baloldal eszméi, és ezért tudott a baloldalból kvázi ez a globalizmus, vagy a globalista erő kiemelkedni, viszont ugye mivel ez uralkodik jelen pillanatban Európában, ezért jöhet létre az, hogy például Németországban az AfD-t akarják betiltani, meg a jobboldali konzervatív kormányokat nevezik nácinak, és az Antifa, amely ugye láttuk a német választás napján is, hogy erőszakkal, megfélemlítéssel lépett fel a választókkal szemben, tehát ez megint egy olyan dolog, hogy azt persze nem kell betiltani, mert az Antifa az egy olyan erő, ami a mi szekerünket tolja, meg ez azt akarja, amit mi, és ugye ez mivel segít nekünk, akkor ezt támogatni kell. Tehát kb. Ez a vége, akkor is, hogyha nagyon hangzatosan magyarázkodnak, hogy az Antifát miért nem kell betiltani, holott alapvetően folyamatosan erőszakhoz folyamodik, és folyamatosan erőszakkal reagál különböző dolgokra. Azért láttuk a bevándorlási törvénymódosításkor is, hogy ugye kivitték az utcára az embereket, és ilyen erőszakos tüntetések voltak az AfD-vel szemben Németországban, de ugye ezt nem kell betiltani, mert hát szabadság van, csak a másik oldalt kell betiltani, és arra kell fókuszálni, hogy nehogy véletlenül a nemzetpárti hang az valamilyen módon meg tudjon erősödni, de az a helyzet, hogy ennek ellenére az AfD-nek a támogatottsága Németországban egyre erősebb, egyre nagyobb, és most bejelentette a Tino Kruppalla azt a kurzusváltást, amit egyébként az AfD már próbál nem hivatalosan véghez vinni, hogy elfogadják azt a helyet, amit kaptak a német választóktól, hogy ők a második, hanem a legelső, legerősebb politikai erő az országban, és ezért most már egy protestpárt helyett néppárti módon akarnak politizálni, behúzódnak még jobban középre, és a szakmai munkából is ki fogják venni a részüket, tehát nem fogják hagyni, nem fognak beletörődni ebbe a betiltásos részbe.
ami szerintem egy teljesen érthető és jó dolog, viszont hogyha az Antifa az továbbra is ugyanígy meg tud jelenni, és hogyha ezek a baloldali, vagy mondjuk globalistának nevezett Izrael ellenes tüntetések, amelyek kvázi a muzulmán kisebbséget szolgálják ki, tehát ugye azoknak is kell valami konc, hogyha ezek megerősödnek, és hogyha ezek továbbra is ilyen szinten megfélemlítik a lakosságot, mert azért most gondoljunk bele, mi annak idején május 1-ére szívesen mentünk ki, mert ott volt egy csomó ember, tologatták az emberek a gyerekeket a babakocsiba, lehetett hintázni, volt óriás kerék, vagy valami ringlispíl, és akkor lehetett venni török mézet, meg nyalókát, meg minden. De az egész egy ilyen, tehát nekem ilyen emlékeim vannak a kisvárosi május 1-ékről, és akkor ezt felváltja a lilahajú kefia kendővel a nyakában lófráló, barna kartonpapírra mindenféle szlogeneket nyomtató orkarikás, úgynevezett baloldali liberálisnak a képe, aki abban a pillanatban, ahogy az ember megkérdezi, hogy te érted egyébként, hogy ez micsoda, ami rajta szerepel, meg tudod azt, hogy a szívgyógyszer, amit a nagymamát szed, az izraeli fejlesztésű, magyarul ha azt mondod, hogy bolykott Izrael, akkor ki kéne dobnod az iPhone-odat, mert a benne levő mikrocsipet azt az izraeliek fejlesztették ki, meg olyan gyógyászati témák vannak, olyan gyógyászati vívmányok jönnek Izraelből, meg olyan találmányok, amikről nem is tudsz, és hogyha ténylegesen bolykottálnád Izraelt, akkor igazából szinte semmit nem használhatnál az elektronikai cuccait közül, amit egyébként annyira nagyon szeretsz. Tehát nem értik igazából, hogy mit csinálnak, és az egésznek van egy ilyen felhangja, egy ilyen nagyon-nagyon erős antiszemita felhangja, legalábbis Németországban, de ez mind a muzulmánok miatt van. Ez azért van, mert a muzulmánoknak a betelepítésével egy újfajta antiszemitizmus jelent meg, és ez a baloldali, vagy mondjuk inkább globalista, szélsőséges csoport ezt a legteljesebb mértékben kiszolgálja. Csak ugye emlékezzünk vissza arra a videóra, amikor a transznemű, hát férfiból nővé avanzsált drága emberke bemegy Ramallahba, és élőben közvetítik a palesztinok, ahogy elkapják. Ő elmondja, hogy én támogatlak benneteket, és a ti ügyeteket, meg minden, és élőben közvetítik azt is, ahogy megkínozzák, meg elvágják a torkát. Tehát kb. A muzulmánok ennyire vágynak arra, hogy ezek a lilahajú, drága emberek őket támogassák, viszont nyilván politikailag ez egy előny, tehát nem fogják visszautasítani, nem fogják azt mondani, hogy mi nem akarunk veletek közösködni, hanem felhasználják őket. És sajnos itt jön be ez, hogy ostobák az emberek, mert nem a gyökerekre figyelnek, nem arra figyelnek, hogy miből következik, és hogy kinek mi a célja ezzel az egésszel, hanem alámennek ennek az érzelmi heccelésnek. Mert mondja meg nekem valaki, hogy egy németet miért zavar az, hogy Izraelben dolgok történnek. Lehet véleménye róla, meg zavarhatja, de az, hogy kimegy az utcára, és erőszakot alkalmaz, és erővel, tehát úgy jelenik meg, hogy mi itt azonnal szétverünk mindenkit, aki ellentmond, ez egyáltalán nem egy logikus lépés. Viszont, hogyha megnézzük, hogy ott van az a nagyon-nagyon nagy létszámú muzulmán közösség Németországban, már lassan elérik több mint 10%-át a társadalomnak, akkor az egy valós probléma, az egy valós jelenség, amit, hogyha kiszolgálunk, akkor úgy gondolják, hogy lehet, hogy majd ránk szavaznak. Csak veszélyes játék ez, ezt látjuk már Angliában például, Nagy-Britanniában, hogy abban a pillanatban, ahogy elérik a kritikus tömeget, onnantól kezdve félredobják a baloldali pártokat, aminek a hátán lényegében be tudnak jutni a hatalomba, és onnantól a saját agendájukat fogják képviselni, ami egyáltalán nem jó. Senkinek se jó, se a németeknek, se senki másnak. Szóval ezek a demonstrációk az, hogy nem a munka ünnepéről, meg nem a normális, idézőjelbe vett szakszervezeti célokról szól, mint Európa többi részében, hanem a németeknél ez is Izraelről, meg az antiszemitizmusról szól, meg az erőszakról, az abszolút azt mutatja, hogy ez egy újfajta realitás, és hogy itt egyáltalán nem a német munkavállalónak az érdekei kerülnek előtérbe, meg nem a német polgárnak az érdekei, hanem itt a muzulmán kisebbségnek az érdekei vannak képviselve,
annak az érzelmei vannak kiszolgálva, annak a kedvében akarunk járni, ennek a kedvében akarunk járni azért, hogy aztán utána mellénk álljon, amikor majd a politikai küzdelemre kerül sor. Csak az a helyzet, hogy egyelőre a németek tényleg többen vannak, és hála Istennek egy javarésze az tényleg aktívan politizál, mert az is azért egyáltalán nem volt jellemző rájuk, inkább ilyen apolitikusak voltak kicsit a németek. Csak most már olyan dolgok történnek, most beszélgettem nemrég ismerősökkel, akik azt mondják, hogy teljesen lehűlve, meg szinte a félelemmel küzdenek, amikor látják, hogy mit csinál a kormányzat. És hát lehet, hogy azt fogja elérni, hogyha ugye választásokra kerülhet sor majd 2029-ben, és nem történik addig semmi. Tehát, hogyha nem polgárháborús helyzet alakul ki, vagy hasonló, akkor itt nem fognak tovább most már Merzre, meg a CDU-ra, meg a többire szavazni. Vagy legalábbis most ezt mondják, aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz. Szóval május 1-e a demonstrációknak a napja volt szerte Európában, a nagyvárosokban. Szóval örülhetünk, hogy itt azért nagyjából nagyobb problémák és események nélkül azért vége volt a május 1-jének, és mindenki inkább a majálisokra, meg a koncertekre koncentrált, és nem az erőszakos tüntetésekre. Én nagyon köszönöm, hogy meghallgattak, legyen nagyon szép a hétvégéjük, még ami hátra van ebből a csodálatos május 1-i hosszú hétvégéből. Vigyázzanak magukra is, ha minden jól megy, akkor hétfőn találkozunk. Addig is minden jót, a viszonthallásra.